So, for those of you who don't know me much, I've written a few books, like 2 here, one on pregnancy and childbirth, and one on working with babies and children. Több könyvet is írtam, itt látható 2, az egyik a várandóságról és a szülésről, a másik pedig babák és gyerekek kezeléséről. Not in Hungarian yet. Sajnos nem hozzáférhetőek még magyarul. Talán egyszer majd. And today what I want to do is talk a little bit about healing, how we can heal some of the things that Anna has been talking about as therapists and as human beings. You know? Most a gyógyulásról szeretnék beszélni, hogy tudunk meggyógyulni olyasmi dolgokból, amikről Anna is beszélt, terapeutaként is és emberi lényként is. So we're going to look at some different types of birth. So from a kind of physical point of view, the ramifications of how we are born. Különféle típusú szülésekről fogunk beszélni, ugyanis ennek van jelentősége, hogy mi módon születünk. We're going to analyze a few different stories, like this guy's story, for example. Különféle történeteket fogunk elemezni, például ennek az úriembernek a történetét. Ken, from the Barbie movie. Ken a Barbie filmből. You had a very interesting birth. Nagyon It érdekes. wasn't just a doll. Nagyon érdekes születése lehetett, nem csak egy papa. And we're going to look at his facial structure and determine what happened to poor Ken when he came into this world. Why is he like that? Nézzük meg az arcberendezését, vajon mi történt szegény Kennel, amikor a világra jött, miért úgy néz ki. And we're going to talk a little bit about this guy, Sigmund. És erről a férfiről is fogunk beszélni, Zsigmundról. What he had to say about infant pain, És vajon which has ramifications for us still to this very day. És vajon milyen mondani valója volt neki a csecsemők fájdalmáról, aminek hatásait még ma is érezhetjük. And I want to start with a few questions. So these are, I like to question things. I've done this since I was a baby, actually. Why are we here? When did life start? Pár kérdéssel szeretnék indítani. Mindig is nagyon szerettem kérdezni, már babaként is, hogy hogyan kezdődik az élet, miért vagyunk itt, ilyen kérdéseket tettem fel. In this whole continuum, when did we feel we started? When did we come into being? Mikor kezdődött mindez? Mikor kezdődött meg a mi létezésünk valójában? You know, because we always think, well, I came from somewhere, and most of us feel we came here for a reason, and when we leave, we go somewhere else, right? Sokunknak van ez az érzés, hogy valahonnan jöttünk, és valamiféle okból vagyunk itt, okkal, és aztán amikor eltávozunk, akkor valahova távozunk el. So I had some cartoons done for one of my books. This is one of my favorite ones, actually. Készítettek rajzokat a könyveim, ez az egyik kedvencem. És azt mondja, hogy a kozmikus óceán, a végtelen lehetőségek és a feltétel nélküli szeretet kozmikus óceánjában úszkálva találta őt. Mondja William. So there are some, questions. It raises some questions. When does memory begin? Does it depend on us having a nervous system? Mint ilyen kérdések merülnek fel, hogy mikor kezdődik az emlékezet, függ attól, hogy van-e idegrendszerünk? And how do these very strong embodied experiences that Anna was talking about shape us, and particularly if they're pre-verbal or they're pre-nervous system? És hogyan alakítanak minket ezek a nagyon erős testi élmények, amikről Anna beszélt, főleg akkor, hogyha preverbális, vagy az idegrendszer kialakulása előtti időszakból származnak. And what kind of life statements do they create in us? És milyen élettel kapcsolatos állításokat hoznak létre bennünk. And really a big question is trauma always bad?
És egy nagyon fontos kérdés, hogy vajon a trauma mindig rossz-e? Because you could say that really most of us, nearly all of us, have experienced some degree of trauma, haven't we? Coming into this world or early childhood. Mindannyian megtapasztaltunk valamilyen mértékű típusú traumát, vagy csecsemőként, vagy születésünkkor, vagy gyermekkorunkban. So the kind of the things that we are dealing with as therapists really is about how we integrate experience. Because most of what we're seeing in a therapy room is situations where a baby or a child or a mother or a father can't integrate what's been going on. Nagyon fontos kérdés terapeutaként, hogy integrálható-e az élmény. Nagyon sokszor azt tapasztaljuk, amikor megkeresnek minket, hogy az anya, az apa vagy a baba nem tud integrálni egy élményt. And and if experience is overwhelming to our whole system, it's very, very difficult to integrate it. And to move on. Elárasztó egy élmény, akkor nagyon nehéz azt integrálni és tovább lépni. And part of the way we do that as human beings and as therapists is to really listen to a baby's story as deeply as we can. És úgy tudjuk ezt megtenni terapeutaként és emberként, hogy nagyon-nagyon figyelmesen, mély figyelemmel figyeljük a babát, a baba történetét. So often we see people just saying, "Shh, you're baby. It's okay. Have some food." Mindannyiunk előtt van ez a jelenet, amikor is lecsisegjük a babát, hogy egyél inkább még egy kicsit, hallgass. And we wouldn't do that to a friend. I mean, if we were out in Budapest on a Saturday night, and we met up with a friend, and the friends started telling us about something that was difficult in their life. Képzeljük el, hogy ez történt egy barátunkkal, hogy szombat este elmegyünk beszélgetni Budapesten, és valami nehéz dolgot kezd el mesélni az életedből. And maybe they sit back and maybe they start crying. Talán hátadról és sírni kezd, valami fájdalmas történetet mesél. You wouldn't say, shh, it's okay. You have some more cake. Have some more coffee. Hey, nem mondjuk neki, hogy cake will be fine. Nem, egyél még egy kis sütét. Minden rendben lesz. But we do that with babies. A babákkal csináljuk ezt. So really, for me, it's we talk a lot about trauma, birth trauma, but it's very much the context that it's held in that really has the long-lasting effects. I'll explain what I mean by that. Sokat beszélünk a születéssel kapcsolatos traumáról, de hogy valójában nem annyira maga, tehát nem maga az élmény, hanem az a kontextus, amiben, és az a jelentés, amiben történik, és a jelentés, amit tulajdonítanak neki, ami a hosszú távú lenyomatos hatásokat. Because with any experience in our life, what we're trying to do, and babies do this as well as adults, we try and interpret it. What does it mean that this has happened to me? How can I integrate it into my being? Az élményeinket babaként, felnőttként is megpróbáljuk megérteni, mit jelent ez, és hogyan tudom ezt integrálni. What does this experience mean? Is it dangerous for me? What am I learning from this? Mit jelent ez az élmény? Veszélyes? Mit tudok ebből tanulni? So we're always referring it to what has happened before. So have I felt this before? This is how our nervous systems work. Have I felt this before? What do I need to pay attention to? És mindig ahhoz viszonyítunk, amit már átéltünk, így működik az idegrendszerünk, hogy éreztem már így magam, mit tudok ebből tanulni, vagy mit jelent, mi a következménye mindennek. And Bessel van der Kolk talks a lot about this. I'm sure you're familiar with his work, right? Dr. van der Kolk munkáját biztosan ismeritek, ő is beszél erről a témáról. The Body Keeps the Score, you know that book? A Test minden számolni című könyvszerzője. Fantastic. So he says it's not what happened, it's the residue of the imprints left behind in the hormonal and nervous system that persist. Tehát nem az, ami történt, hanem a hormonális rendszerben és az idegrendszerben fennmaradt lenyomatok
maradványa az, amit tapasztalunk. So I'll tell you a story. This is why I got interested in this work, and over the years I've done loads of therapy and rebirthing and regression and all this stuff that you do if you're interested in this material. Ezt szeretném mondani a történetet, hogy hogyan kerültem erre az útra. Évekkel ezelőtt történt, amióta rengeteg terápián vettem részt, születéscsoporttól kezdve mindenféle. So what happened was that in my teens there were a couple of really traumatic events that happened. Kamaszkorban történt velem nagyon traumatikus esemény. And they were clearly traumatic, and so when I went to therapy, the therapist was always concentrating on this thing. Oh my God, that happened to you. How did you survive that? Terápiában azután mindig arra koncentráltunk, hogy milyen szörnyűség történt velem, mi is ez történt veled, hogyan élted túl. But I always knew there was something else that had happened much earlier because I could feel it in my nervous system. Tehát éreztem az idegrendszeremben, hogy valami sokkal korábban történt. And I felt it in the form of my nervous system were going to a freeze where I couldn't speak. Onnan éreztem, hogy lefagytam, az idegrendszerem lefagyott, és nem tudtam beszélni. And at the same time there was a very, very strong sympathetic activation as well. És ugyanakkor nagyon erős szimpatikus aktivációt éreztem. And I spent years trying to find out what this was about. Éveket töltöttem azzal, hogy próbáltam rájönni, hogy mit jelent. And really I took it back to a time when I was about 3 months old. És 3 hónapos koromba tértem vissza. When I had an operation. Amikor is megdöntöttem. An abdominal operation. Abdominal. Igen, hasiműtétem volt. Which at that time, and this was before the 1980s, was often usually done without anesthetic. A 80-as évek előtt gyakran érzésenyítés nélkül történtek az ilyen beavatkozások. So that's where Freud comes in, because Freud believed that babies don't remember pain. They don't feel pain so much and they don't remember it. Akkor azt gondolták akkoriban, hogy nem éreznek a babák, és nem fájdalmat, és nem is emlékeznek a fájdalomra. And even 3 weeks ago, I was talking to a client of mine whose grandchild was born in America, in Las Vegas. És még 3 héttel ezelőtt is beszéltem egy kliensemmel arról, hogy Las Vegasban megszületett az unokája. And this little boy just after birth was having very invasive things done to him. És ezzel a kisfiúval nagyon invazív beavatkozásokat végeztek a születése után. And the mom said to the doctor, the consultant, please stop, this is really hurting my baby. És az anya mondta az orvosnak, hogy kérem, hagyja abban, ez nagyon fáj a kisfiamnak. And this doctor, this was 3 weeks ago, said, don't worry, the baby won't feel anything and it won't remember. És 3 héttel ezelőtt Las Vegasban ez az orvos azt találta mondani, hogy ne aggódjon, ez a baba nem érez semmit, és nem fog semmire emlékezni. So anyway, in my case, I don't want to overwhelm you with this, but in my case it's not what happened, it's the context, it's the interpretation of it that have the imprints. So there are imprints in the nervous system, and there are imprints in how it happened. Nem akarlak titeket elárasztani, tehát az én esetemben nem maga az, ami történt, hanem a kontextus, amiben ez történt, hagyott lenyomatokat az idegrendszerben. Usually what happens is if something like this happens to a baby, and this can happen with any kind of intervention at birth, particularly things like suction, which are very, very painful, or forceps, or other kinds of interventions. Hát amikor ilyesmi beavatkozás történik egy babával a születésekor, például a fogó, vagy a vákum, vagy egyéb fájdalmas beavatkozások, a baby will interpret it. Why is this happening to me? Akkor a baba jelentést fog adni ennek a történésnek. Miért történik ez velem? Very often, because like everybody around might be just doing their job, and they're very happy because the baby's doing very well and surviving, the baby will think, oh, there must be something wrong with me. És mivel nagyon sokszor az a helyzet, hogy a baba tulajdonképpen jól van, a kórházi személyzet szemszögéből mindenki teszi boldogan a dolgát, tehát a baba arra következtetés jut, hogy
valami velem nem stimmel. So this is quite common. I teach in Israel quite a lot. Now in Israel, as you know, circumcision is very common. Nagyon gyakori ez az élmény. Én tanítok például Izraelben is, és sem tudjátok, hogy ott a körülmetélés az egy... And not just there, in other cultures as well. And there, something which is very painful, which is done a few days after birth, is a celebration. És ugye ott a közösségben a születés után pár nappal elvégzett nagyon fájdalmas beavatkozás, az egy ünnep. Singing and dancing, this is fantastic. Emberek énekelnek, táncolnak, hát ez csodálatos. And the baby's perspective of that is horrific. There's been lots of studies on this. A baba tapasztalata vagy élménye az ugye ettől nagyon különbözik. Nagyon sok tanulmány készült egyébként erről. So what does the baby do? The baby thinks, why is everybody so happy? And my experience is something else. És elgondolkodik abban, hogy mindenki miért ilyen boldog, amikor nekem egész más az élményem. So there's all kinds of contexts where this might happen. Like in surrogacy or after IVF when parents are very, very happy that the baby's experienced something else. Nagyon gyakori, ez sokféle kontextusban megtörténhet, a béranyaság például, vagy a mesterséges megtermékenyítés az IVF esetében. Nagyon más a baba tapasztalata, mondjuk a szülők esetleg nagyon boldogok, az ő tapasztalata más. And one of the things I find very interesting, because this happens in Israel, but other countries as well. So what happens when a whole culture goes through the same experience? What happens? Mi történik akkor, hogyha ez egy egész közösség ugyanazon az élményen megy át, erre is lehet Izraelre példa, de más közösségekre is hozhatnánk példát. And what are the imprints in that society? Like for example in Brazil. Mik lehetnek ennek a lenyomatai abban a társadalomban, például Brazíliában? 90% or something cesarean rate. 90%-ban a császármetszés aránya. What happens in this scenario? I know Anna showed a similar picture earlier. Vagy mi történik ebben a helyzetben? Például Anna is mutatott egy hasonló képet. Where babies are separated at birth. So I showed this picture when I was teaching in Bulgaria recently. Ahol minden babát szisztematikusan elvesznek az anyukáiktól születés után. Ezt nemrég Bulgáriában egy képzésen megmutattam. I said, oh, well, this is from the 1960s in the UK and America. This is what we used to do then. We don't do that anymore. Mondtam nekik, hogy hát ez a kép ez az 1960-as évekből való, az USA-ban és a Nagy-Britanniában akkor így jártunk el, most már nem ez a helyzet. And so the teacher there said, oh, well, we still do this here, but we do it for 3 days. Babies are separated for 3 days. És az ottani tanár azt mondta, hogy hát itt még mindig ez a helyzet, és 3 napra választjuk el a babát. So you wonder what the imprint of that is on a society, and you can see it actually. Képzeljük el, hogy ennek milyen lenyomatai vannak a társadalomban. Ezek megint is láthatóak, ezek a lenyomatok hatások. So anyway, there have been a few assumptions, historical assumptions. Some of these still persist, that infants don't feel pain, they don't remember, and anesthesia is dangerous. Pár ilyen hiedelem, ami a történelem során fennállt, vagy főleg akár fennáll, hogy a csecsemők nem éreznek fájdalmat, nem emlékeznek, és nem szükséges az érzéstlenítés, még veszélyes is lehet. So I like to use humor, so this is another slide, cartoon I did for the book. Don't worry, we won't feel a thing. Szeretek humorral dolgozni, és ez a kép is ezt illusztrálja. Ne aggódjanak, nem fog semmit érezni, mondja az orvos. So the reason I'm saying all this really is because when we have children, babies, adults coming to us and we don't know what their story is. We don't know how they've integrated or not integrated these experiences. Ezt mondom el, mert amikor eljönnek hozzánk családok, szülők, babák, akkor nem ismerjük még az ő történetüket, és nem tudjuk, hogy mi az, amit nem tudtak még integrálni. So in my experience, you have babies that seem to have had a very difficult birth, which are absolutely fine, and other babies that have had a very so-called easy birth, but are quite traumatized by it.
És előfordul, hogy nagyon problémásnak tűnő szülés után jól vannak viszonylag a gyerekek, és könnyűnek minősített szülés után pedig nagyon traumatizáltak. So there's a very good paper that was published in the Upper Journal. Anna mentioned Upper. You can look this up by Terry Manell. Az APA, amit Anna említett, ezt az egyesületet, az ő folyóiratokban jelent meg ez a cikk, Terry Manell a szerzője, About the use of early anesthetic. Orvosi beavatkozások élettani hatásairól. So, coming back to how we come into this world. Térjünk vissza ahhoz a témához, hogy érkezünk erre a világra. I find it very interesting. If you look at nature, how pretty much everything that comes into this world goes through a process. Ha megfigyeljük a természetet, minden, ami létrejön, az folyamatok keresztül jön létre. And whether you're an insect, or you're a bird, or you're a mammal, you go through this period of compression. A rovarok és a madarak, az emlősök átmennek egy összepréselődési szakaszon. So if you're a little butterfly, you go to the chrysalis and it gets tighter and tighter and tighter. At some point you go, your wings expand and fill out and you can fly. Pillangó fejlődik, akkor ugye báb állapotban egyre nagyobb nyomás, egyre kisebb a és egyszer csak szétrobban, és kiterjeszti a szárnyait és repül. If you're a little plant, you go as a seedling. You form in the seed, and at some point you burst forth, don't you? Egy növény, egy palánta magból növekedik, és egyszer csak szétrobban, kirobban belőle a növény. So you have to ask yourself, if you see something in nature that's pretty universal, it probably is very important, right? That we go through this process. Hogyha valami nagyon univerzális dolgot figyelünk meg a természetben, ez valószínűleg nagyon fontos, valószínűleg mindannyian átfegyünk ezen a folyamaton. Certainly from a craniosacral point of view, we talk about this compression as we come down the birth canal, and then as we come out, a filling out, and an ignition of the fluids. It's like everything comes to life. A kranioszakrális gondolkodásban nagyon fontos az összepréselődésnek a szakasza, mi előtt megszületünk, és ahogy ugye kijövünk a szülőcsatornából, hirtelen, ahogy az élet szárba szökken, az élet ki tud teljesedni, ahogy kitávulunk. So these compressive forces are really quite strong. I love these old textbooks where you see the reality of this. It's like, oh my God, this is really tight in here. Nagyon szeretem ezeket a régi könyvek illusztrációját, annyira kifejező, hogy mennyire szűkös ez a helyzet, hogy ez nagyon nagy erejűek ezek az összepréselődések. Here I'm coming up against the cervix, which I feel like here. Yes. Hogy nyomódik a helyen. And then as I come down the birth canal, I'm coming up against some pretty hard things in a mum's pelvis. És ahogy haladok a szülőcsatornán, elég kemény dolgoknak érek neki, ütközöm neki az anyukám medencéjében. And there's not a lot of space here actually, where a baby's face will come up against the top of mum's pelvis is like here, if it's in a left-sided position, like this. Nincs túl sok hely itt, tehát hogyha mondjuk bal oldalról érintkezik a baba feje az anya medencével, akkor így nyomódik. And you have these kind of dragging forces as the baby comes down and turns. És ezek a ilyen toló, ilyen nyomó erők hatnak a baba arcára, ahogy megy lefelé és fordul. And this is where we're going to look at Ryan Gosling in a minute. He went through something like this. A Barbie Ken is hasonló dolgon mehetett át. And then you can see, so baby's like right up against the mum's sacrum. So most other animals don't do this.
És akkor vannak babák, akik teljes arcukkal neki imódnak a keves csodnak. A legtöbb emlősnél ez nem így történik. Most other animals don't rotate. They don't, like if you're a monkey, you just come straight out. A legtöbb emlősnél nincs ez a forgás, a rotálás, hogy csak a majmok például egyszerűen csak átmennek a szülőcsatornán. The reason we have to do this is because our brains are too big, our skull is too big. We have to get out early, really. A mi esetünk ez azért történik így, mert túl nagy az agyunk, és ezzel túl nagy a fejünk. And that fact of coming out early, really about a year, 9 months to a year too early, creates this very unusual dynamic with human beings. És a nagy agyunk miatt ugye túl korán is kell kimújnunk a méhből, ugye 9 hónapos nagyon korai, ez egy nagyon különös családi dinamikát, kapcsolati dinamikát okoz. Where the human baby is completely dependent on mum for survival. Amelyben az embercsecsemő teljességgel az anyára hagyatkozik a túlélés céljából, a túlélés. So baby's attention is right out on mum. Is mum okay? Is mum okay? Ezért a babák figyelme nagyon erősen az anyán van, hogy jól van anya, minden rendben anyával. This is my safety. Yeah. So babies will all sometimes even prioritize mum's well-being over their own. And this can happen even in the womb. Hiszen ő a biztonságom forrása, és ezért nagyon gyakran a babák még előtérbe is helyezik az anya állapotát a sajátjukhoz képest. So this kind of intense journey that we all do is variable. Depends how we start. You know, this is a very again an old chart. If you look on the right side there, where it says exceptional. Tehát nagyon intenzív ez az utazás, amit ugye így kezdünk meg, és ennek megvannak aztán a hatásai. Ez szintén egy régi könyvnek az illusztrációja, és akkor ugye jobb oldalon láthatjuk ezt a feliratot, hogy a fent, hogy különleges, vagy meg alul is, hogy kivételes eset. Which is back-to-back position or posterior position. Ez a posterior helyzet. And nowadays that's very common. Ma ez sokkal gyakoribb már, mint amikor ez a könyv készült. So that's generally a little bit painful for mom, a bit more difficult for baby as well, because baby gets a lot of compression through the back here in this position. Ez sokkal fájdalmasabb az anyák számára, és a babáknak pedig nehezebb, és mert sok nyomás helyeződik ide a nyaki háti területre. So as as cranial therapists and as bone therapists, this is something we work with a lot. These kind of forces that are induced, we call them conjunct sites in the baby, where they experience a lot of force. A kranioszakrális és a bován munkában is nagyon sokat dolgozunk ezek az úgynevezett érintkezési területekkel a babákban, ahol ezek az erők csoportosulnak. So some of the forces that we experience in the birth process are these. So compression, followed by an expansion when we come out. Milyen erők vesznek részt a születési folyamatban, az összenyomódás, amit aztán kitágulás követ. And of course rotation, which is unusual. Ilyen rotáció. And dragging type forces. And then sometimes we have pulling forces, traction forces. Nyomó erők és húzó erők is előfordulnak. Which are very interesting and the body's not really physiologically designed for them. We're designed for a lot of compression, but not for pulling. Ezekre a húzóerőkre egyáltalán nincs felkészülve a testünk, az összenyomódásra igen, de a húzásra nem. So, if we, and that happens in certain things like suction, ventouse and cesarean and forceps and things like that. Most ilyesmi szokatlan erők jelennek meg a császármetszésnél is, a fogóval és a vákuumváltótlan születésnél is. Here is Ken again. Úgy van, Kent láthatjuk megint. Also known as Ryan Gosling. Ez az Ryan Gosling. And he's a good-looking guy, right? Jó képű férfi, ugye? But we can look at his face and we can tell how he was born.
És ha megnézzük az arcát, akkor viszont elgondolkodhatunk arról, hogy vajon hogy született. All of us retain these birth patterns, throughout our life. És mindannyian hordozzuk ezeket a születési lenyomatokat egész életünkben. So if we look at his face, you can see his left eye is a little bit lower. Látható, hogy a bal szeme kicsit lejjebb helyezkedik el. His left ear is a little bit lower. A füle is, a bal füle. His jaw is slightly longer on one side and his nose is slightly deviated. Kicsit feld az állkapcsa is, és az orra is. So when he was born, he probably started in what we call a left birth-like position. Valószínűleg baloldali fekvéssel indult. I'm going to put this down so I can demonstrate to you what Pillanatra leteszem, hogy bemutathassam nektek Ryan születését. I'm now going to demonstrate Ken's birth. Most Ken születését fogom nektek bemutatni. So Ken started life in a factory. A gyárban, tehát így kezdődött Ken születés. So he would have felt something like this. He would have felt mum's sacrum here. Ott lehetett az anya keresztcsontja. And you can see this will drag down his sphenoid. The greater ring of the sphenoid is here. Látható, hogy az égcsontja így lenyomódik ezáltal. Which forms part of the orbit of the eye, back of the orbit of the eye. Ami ugye szemgödörnek, a szemkörüli területnek a része. And as he descended, he would have turned and his face would be against his mum's sacrum like this. So ahogy ment lefelé, valószínűleg fordult, és akkor ott az arca nyomódott neki a kerekcsontnak. And his nose would have been pushed az orra nyomódott oldalra. So some of these places can hold these distortions partly because, as you probably know, when a baby's born, a lot of the bones are not fused. Ezek a lenyomatok, ezek a behatások azért maradhatnak meg később, mert hogy biztosan tudjátok, hogy a sok csont még nem forrt össze születéskor. There's another cartoon I have done. Ez egy másik illusztráció a könyvemből. And when I wrote that book, it was really about looking at what was birth like from a baby's perspective. What is this really like? Amikor írtam a könyvet, arról gondolkodtam, hogy milyen lehet a baba szemszögéből a születés. So part of what we're working with here is if you look at a baby's occiput. John, sorry, I didn't translate. I have to translate. Tehát, hogy az van a rajzon, hogy mondja az anya a babának, hogy 206 csontod lesz, amikor felnősz, és mondja a baba, vagy gondolja, hogy de hát most 350 van, mi fog a többivel történni? Yes, so if you look at a baby's occiput, that's this back of its head here. Hogyha megnézzük a babának a nyakszékcsontját, you can see that in a baby there's gaps. We know there's big fontanelles, but there's also gaps in these bones, like here. Megfigyelhetjük, hogy vannak ilyen mélyedések a csontján. Those blue bits, they're more cartilaginous, so they're more, they can move more. Hát jobban tudnak mozogni ezek a részek. And one thing that we can see here, you can imagine in that kind of birth process what happens to this base of the cranium during that birth process. El tudjuk képzelni, hogy mi történik a koponyha alappal egy ilyen születésnél. And you can even see at the bottom there where the occiput meets the atlas, so where the head sits on the atlas. És ezt a részt is láthatjuk, ahol a nyakszékcsont az atlasszal találkozik. There are these gaps, yes, spaces. Ott is vannak terek. So again, babies can hold a lot of distortion around this, and this is something we can work with a lot with our therapy. Nagyon sokféle torzulás történt a babákkal, és ezekkel sokat dolgozunk aztán a kezelések során. And it's the same thing with bones like the sphenoid bone, which is in 3 parts, at least when you're born. Hasonlóan történik az égcsonttal is, 3 részből áll.
So if we look at the kind of things that we're working with kind of mechanical interventions, we're looking at C-section, von Tu's forceps, and Anna's talked about intubation, and also fetal monitoring as well. Különféle beavatkozások szintén befolyásolják a baba élményét és testi állapotát, a császármetszés, a vákumos, a fogós szülés, az intubáció és a magzati monitorozásokra, koponyára és kamerát erősítenek rá, koponya bőrbe. And a lot of these things can be really quite painful. Mindegyik elég fájdalmas beavatkozás. So one of the things that we do in baby therapy is that we try and get mums and dads interested and curious about what it was like from the baby's point of view. A baba kezelése során nagyon fontos pont, amikor megpróbáljuk a szülő kíváncsiságát felkelteni az iránt, hogy mi történhetett a babával. So we might say something like, oh, that's really interesting. When Gyuri was born, például azt mondhatjuk, hogy nagyon érdekes, amikor Gyuri született. Maybe he got stuck at a certain point. I wonder what that was like for him. Lehet, hogy elakadt egy ponton. Próbálom elképzelni, milyen lehetett az neki. Or maybe he was induced and it was very quick. Lehet, hogy megindították a szülést, és akkor nagyon gyorsan történt az egész. So that curiosity then leads into an exploration and a healing for that baby. The baby is then can be heard. The story can be heard, which is very, very important. Kíváncsiság elvezet aztán egy feltáráshoz, és ahhoz, hogy a baba története végül meghallásra kerül, és ami nagyon fontos, hogy hallják az ő történetét. So some things like forceps, the history of these things are very interesting. Nagyon érdekes ezeknek a beavatkozásoknak a története, például a fogónak. They're usually invented by men. Általában férfiak találták ki ezeket a módszereket. The forceps were invented by Huguenots, actually, two brothers who brought them over from France to England. Két testvér találtak ki, akik Franciaországból vitték be Angliába a fogót. Suction, the suction cap, that was invented by a Scottish doctor. A vákumot, a vákumsapkát egy skót orvos találta ki. And he was walking along the seashore in Scotland, and he saw these creatures that stuck onto the rock, they're like really strong. Sétált a skót tengerparton, és meglátta ezeket a kis lényeket, akik nagyon erősen kapaszkodnak a sziklákhoz. And he thought to himself, like any man might think, wow, this is a really good idea. We could stick something like this on a baby's skull. És azt gondolta magában, hogy egy férfi ugye könnyedén gondolhat, ilyesmit, hogy azt a mekkora ötlet, na valami ilyesmit tehetnénk a babák felére. So anyway, these kind of interventions can lead to all kinds of body distortions, really, throughout life, later in life. This is an X-ray of a 16-year-old boy. Ezek a beavatkozások mindenféle testi torzulásokhoz vezethetnek. Ezek a röntgenfelvételek 16 éves fiúról készültek. And really, because of all these very strong fascial connections, which originate from the base of the cranium, front here and back as well. Mindezek az erős fasciális kapcsolatok miatt, amik a koponya alapról erednek. You have these connections. What it means is they go all the way through the body. All the way through the body. Ezek a testben mindenhol jelen vannak. So when you get these kind of forces up in the cranium, like at the base here and here, amikor a koponya all the way through. Ilyesmi behatások érik, ezek a fajta erők, akkor is végig terjednek az egész testen. So this image on the right is after a very little amount of treatment and a small adjustment to his jaw, his bite.
a jobb oldali kép az egy egészen kicsi kezelés, állkapcsát érintő kezelés után készült. And you can imagine this could have happened at birth. These kind of forces where you've got dragging forces on the jaw like this can set up this kind of pattern. And these are the kind of things that we could work with our therapies. Ez történhetett a szülés közben, hogyha ilyen jellegű nyomó értékező állkapcsát, tehát ilyesmi esetekkel dolgozunk a kezelés során. That none of us are born straight. Az a helyzet, hogy egyikünk sem teljesen egyenesen születik. The way we even form in the womb is not straight. És még az sem teljesen neutrális, vagy egyenes, ahogy a méhben emlékszem. You imagine I'm lying in my little baby is lying in the womb and he's something like, he's all curled up, isn't he? But he's something like this, where he's lengthening through one side of his little body, right? Like this. Például így helyezkedhet el a méhben egy baba, kicsit, hogy oldalra fordulva. Like a banana. Mint egy kis banán. So when he's born, his pelvis is not going to be level. Yeah? Amikor megszületik, akkor a medencéje nem teljesen szimmetrikus. So the kind of therapies that we do with craniosacral and Bowen that I do is incredibly gentle, and you hardly have to do anything to get some amazing results with it. A kranioszakrális és a Bowen terápiával, amit csinálunk, ez nagyon-nagyon finom beavatkozás. Már egészen apró beavatkozással nagy eredményeket lehet elérni. It's wonderful work. I work a lot with babies, and I work a lot with animals. Csodálatos munka, nagyon sokat dolgozom babákkal is és állatokkal is. I used to keep pigs. Gyuri's seen my pigs. Voltak malacai, Gyuri látta a malacaimat. And I've even worked on piglets. És még kis malacokkal is dolgoztam. And they respond remarkably well. Nagyon jól válaszoltak a kezelésre. So, and I'm just going to show you just a few images which are a little bit upsetting. And I wanted to show you what happens with some of these interventions that we can Szeretnék most pár address. képet mutatni, felkavaró képek lesznek, csak a hatásait, a következményét szeretném ezeknek a beavatkozásoknak megmutatni. So I know Anna showed you some images of the forceps and the marking on the cheek, for example, through the temple bone as well, here. Például a fogónak a következményét, hatását láthatjuk az arcon. And a lot of the babies that I see in the clinic will have been born with suction. Nagyon sok baba születik vákuummal a klinikán, ahol dolgozom. So this kind of hematoma and swelling and molding, particularly through the occiput, is very common. Nagyon gyakori ez a fajta dúszanat, véraláfutása, főleg a nyakszívcsonton. So the forces involved with this are very, very strong and very, very painful. Nagyon-nagyon nagy erőkről van itt szó, és ezért nagyon fájdalmasak ezek a beavatkozások. So again, when we're working, I think it's really nice to acknowledge it, to openly acknowledge that to the baby. This would have been very painful for you, the way you came into this world. Nagyon fontos ezt nyíltan elismerni, amikor kezeljük a babát, hogy nagyon fájdalmas lehetett, ahogy a világra jöttél. And often when we say things like that, or mom says things like that, the baby will respond. Nagyon gyakran, amikor ilyesmit mondunk, vagy az édesanyja mond ilyesmit, a baba reagálni fog rá. The baby might respond by crying or doing a particular movement. Például sírni kezd, vagy valamilyen mozdulatot tesz. So the part of the issues with suction, and this is like a very this looks like it's easy, doesn't it? This is a modern image, like the baby's kind of floating out. Ugye ez nem dizájnolt kép, vagy egy animált kép, itt nagyon könnyednek tűnik a vákuumos születés, mint hogyha szinte kilép benne a baba szülőcsatornából. But this is probably more the reality of it. I know this is an old picture, but what we can see here is that the cap is not central. The cap is off to one side. Ezzel realisztikusabb már ez a kép, bár régi kép, és azt láthatjuk, hogy nem középen ráhelyezték a sapkát, hanem kicsit egyik oldalra. So what this tends to do is on the fascia, it pulls it up.
very strongly, Lehet, not symmetrically. nagyon-nagyon erősen és nem szimmetrikusan húzza felfelé a fasciát. And because of the connections which I'll show you through within the cranium and the fascia outside, will pull through the body. És ezek a fascián keresztül ez a húzó erő az egész testre átterjed. The other instinctive thing that happens, which you can see this baby doing, is bringing the knees up. Másik ösztönös dolog, amit ez a baba csinál, amit láthatunk, felhúzza a térdeit. And this is a kind of reflex action that we all have. So as soon as anybody starts pulling on your neck, you immediately want to do this, don't you? You want to do Ez egy teljesen automatikus reakció, hogyha elkezdi valaki felhúzni a fejeteket, akkor azonnal így At the same time, you bring your knees up because you contract these muscles, your psoas muscles, to protect your abdomen. Összehúzzuk magunkat, felhúzzuk a térdünket, hogy a psoriaszizmot, hogy csípőhorpaszizmot, hogy a hasi régiót védjük. So that has a kind of, we can see this playing out with babies after they're born as well. They go into these kind of patterns. És ezeket a mintázatokat a születést követően is láthatjuk a babáknál. And again, these are something we work with. So that's a suction cap. This is a whole variety of different ones there. Ez a vákuumnak különböző formái. And of course, again, a baby might be coming because they've got a sore head. Literally, it'll be, painful. You want to translate that one? Helyen. Szóval, hogy ő azt mondja, hogy nem tudja, az anya mondja, nem tudom mi a baja, nem hagyja abba a sírás. Magának mondja a baba, mit gondolsz, hasonló fejfájásom van. And if we look at what's happening within the cranium, you can see that the Wilks, what we call the Wilks, which is the membranes inside the cranium here, get pulled up. Mi történik ugye mindeközben a koponyában? Azt látjuk, hogy a nagy agysarló felhúzódik. And also the blood vessels, which are the blood sinuses, which you can see there, also can be affected as well. És a vénás színuszokat is érinti, mindez hatása elkerülnek. And if we look at the connections down through this whole continuum, it goes right down to the sacrum and the coccyx. Egészen a keresztcsontig terjednek ezek a hatások. So there's a connection between this whole part of your cranium all the way down through your neck and right down the body. Tehát a koponyától a nyakon keresztül egészen le a keresztcsontig terjednek ezek a hatások. So the kind of things that we're working with here are when babies are, as I said, held by the neck. This happens in a cesarean section when they're pulled by the neck. A császármetszésnél gyakran a nyakuknál fogják a babákat. And here they're exhibiting a startle reflex, got a intake of breath. Egy reflexnek a következménye. Egy megriadási reflexnek hívjuk. In this image you can see a little bit more of the opposite happening, where a baby's been born, but it's gone more into, I would say, collapse. Ezeken a képeken pedig tulajdonképpen az ellenkezőit láthatjuk, ahogy a baba, tulajdonképpen a babák összeomlanak a beavatkozás hatására. Now, from the perspective of the polyvagal theory, which I think you're probably familiar with, yeah? A polivagális elmélet szempontjából, amit valószínűleg ismeritek az elméletet? A little bit? Okay. So this is how this theory was developed by this wonderful man, Stephen Porges. Ez a csodálatos ember, Stephen Porges alkotta meg ezt az elméletet. And he describes how our survival mechanisms in our autonomic nervous systems az autonóm idegrendszernek a túlélési mechanizmusairól ír. Have evolved over many millions of years. Hogy hogyan evolválódtak, hogyan változtak az evolúció során to enable our survival.
And the older part of that survival system is going into a collapse. És mindez a túlélési rendszerükben összeomlik. Like Ebben a pillanatot. an old Vegas, we call it. It's very primitive part. Bocsánat, egy pillanatra átveszem ezt a részt, tehát hogy Nem mondtam, hogy jött. szóval, hogy a vegetatív idegrendszer a 3 túlélési módja az évszázadok során kifejlődött, és van a régi vágusz, ami az összeomlásért felel. And again, we see this playing out. It's a very useful theory to really understand because it plays out with babies a lot. You can see it. Nagyon hasznos, hogyha megértük ezt az elméletet, mert a babáknál nagyon fontos, hogyha dolgozunk velük. Babies can be stuck more in their sympathetic system, if you like, which is their activating system. Lehetnek babák, akik inkább a szimpatikus idegrendszeri állapotba vannak beragadva. Or they can be more stuck sometimes in their old vagus. This is where they basically go into a kind of collapsed state, poor muscle tone, not very good eye contact, this kind of thing. A másik lehetőség, hogy ilyen lefagyott állapotban vannak, ami a régi vágusszal függ össze, a hipotonizomzat, nincs igazi szemkontaktus. And one thing that the vagus really responds to is a sense of safety. The babies need to feel safe in order to engage their new vagus, really. Tehát a váguszideg, a bolygóideg az a biztonságnak felel elsősorban, és van az új vágusz, az új ága a bolygóidegnek, ami evolúciósan a legújabban fejlődött ki. So one of the things that we stress a lot in therapy is how to create a safe environment for working on with babies. Tehát a terápiában különösen fontos a biztonság megteremtése a babák számára. And adults, and all of us, actually. Felnőttek számára és bárki számára. So, there's various ways that we can help with that in our practice, really, which I use a lot. So, sharing common experiences, for example. Hogyan tudjuk a biztonságérzetet növelni a kezelések során, például megosztjuk a közös élményeket. Really listening with a really open heart and compassion. Mélyen figyelnünk, nyitott szívvel, együttérzéssel. Explaining what we do very well. Alaposan elmagyarázzuk, hogy mit csinálunk. And setting up our clinic in such a way that it's a very, very safe, it feels a safe environment, so not too much bright lights or too much extraneous Kórházi noise. környezetben is minél biztonságosabb környezetet igyekszünk teremteni, például a zajszintet csökkentjük, a fényeket csökkentjük. And this thing about getting parents curious about what the baby might be experiencing also activates their vagus and the parents' vagus as well. És hogyha felkeltjük a szülők kíváncsiságát a baba élményei iránt, az is aktiválja a szülők válaszát. So I know we've got just like 5 minutes, so I'm just going to want to talk a little bit about craniosacral therapy. I promised I would do that. Tudom, hogy nagyon kevés időnk van már, kb. 5 perc, és egy kicsit szeretnék a kraniosacrális terápiáról A little bit beszélni, about Bowen. és a Bowenről is. So with craniosacral, part of what we're doing, well, with all therapies, we're trying to help stress levels, clearly, very important. Tehát a kraniosacrális terápiában, mint minden terápiában próbáljuk csökkenteni a stressz szintet. That's another cartoon I had done. Ez is egy illusztráció, még mindig rajta van a kórházi ruhán. Getting ready for battle. Hát, hogyha csatából érkezne. So, you know, Már voltam, bocsánat, előtte. part of the qualities of craniosacral work is it's very slow. Babies like things slow. Fontos jellegzetes a kraniosacrális munkának, hogy nagyon lassan csinálunk mindent, mert a babák szeretik a lassúságot. This is me working with a mother and baby together. Ez egy kép arról, hogy egy anyával és a babájával dolgozom.
And this is a beautiful picture. It's also very relational. This is Maida Rolf working with a baby. Ez is egy nagyon szép kép, egy kapcsolatot tükröző kép, Maida Rolf, amit a babával dolgozik. This is a very engaged baby. Nagyon figyel a baba, nagyon bevonódott. And I don't know if you know much about the history of craniosacral work, but it goes back a long way. Nem tudom, hogy ismeritek a kranioszakrális terápia történetét, de hosszú időre nincs vissza. One of the students of Still, Dr. Still, who invented osteopathy actually. Dr. Still egyik tanítvány. And this is Dr. Sutherland, who had Dr. Still volt az oszteopátia megalkotás, Dr. Sutherland, az egyik tanítványa. Dr. Sutherland kind of created craniosacral therapy. Hozta létre, találtak ki tulajdonképpen a kranioszakrális terápiát. He's a very interesting guy. Originally, when he first came across it, he thought everyone would think he was mad. Nagyon érdekes ember volt, azt gondolta egyébként, hogy mindenki őt meg fogja nézni. So he actually wrote papers under a different name. Álnéven írta a cikkeit miatt. Bowen technique really was developed by Tom Bowen, this guy Tom Bowen. Bowen terápiát pedig Tom Bowen alkotta meg. And if you want to know more about it, I would strongly recommend the Hungarian Bowen Association, and Gyuri Lieber is here, who is representing it. Hogy milyen Bowen kezelés, akkor megkeresítettek a Magyar Bowen Egyesületet, itt van a vezetője, Gyuri. So it's a really wonderfully light touch therapy. Ez egy nagyon csodálatos, könnyed érintéssel dolgozó kezelés. And it has a long history of working with babies. This is Tom Bowen himself working with children at a free children's clinic in Australia. Nagyon hosszú a babákon végzett kezelések története. Ez maga Tom Bowen, amint egy kis babával dolgozik. And one of the wonderful things about Bowen is that we can work on mums and babies at the same time. És egy csodálatos dolog a Bowennel kapcsolatban, hogy anyákkal és babákkal egyszerre tudunk dolgozni. And as I said earlier, when we're working with babies, it's really we're working with mum and baby together. You have to, because they're basically one thing. Mondtam korábban, amikor a babával dolgozunk, akkor az anyákkal is dolgozunk, hiszen a baba és a mama egy egység, akkor még. So Bowen is incredibly suitable for babies because it's such light touch, and we have to do so little to achieve huge results. Hát, hogy tökéletes a Bowen a babákkal való munkára, mert ezekkel a finom érintésekkel is óriási változásokat tudunk elérni. We can also use it a lot in pregnancy. So with pregnant moms, it's wonderful for achieving relaxation, but also for helping with what we call optimal fetal positioning, so the best position for the baby to be in. Várandóságban is nagyon szépen alkalmazható, hogy a mamák relaxálni tudjanak, illetve hogy a optimális magzati pozíciót elérjük. It's really fantastic for musculoskeletal issues. Csodálatosan és hiszem kérdések, témák. I just want to finish with 3 short slides. This is my teacher, my Bowen teacher, Oswald Wrench, working on my son. 3 képpel szeretném lezárni az előadást, ez Oswald Wrench, amint a fiammal dolgozik. My son is now 23. Tanárom volt egyébként, a fia most 23 éves. So it's a while back. Anyway, this is Oswald Wrench, and my son was claiming he was like really manic because he was at a new place he'd never been to, so he was very hyper. Fia, itt egy új helyen volt, ez egy nagyon fel volt pörögben. And so Ozzy Wrench was just doing some very gentle moves on his back that we teach. Ozzy Wrench nagyon finom mozdulatokat végzett itt a hátán.
and around his diaphragm, which you can kind of see there. Megköz izom környékén. And these three pictures were taken within about 2 minutes, I would say. Körülbelül 2 percen belül készült ez a 3 kép. And that was that. Ez a... So the power of this therapy, or the therapies that we do, whatever therapy we're doing, ennek a kezelésnek az ereje, és bármelyik terápiának az ereje, I would say is really like how can we listen more to what a baby is telling us, kulcsa az, hogy hogyan tudunk még jobban figyelni arra, hogy mit mesél nekünk a baba. without wanting to fix them, without imposing our idea about what was their experience, because we don't know what their experience was. Anélkül, hogy megpróbálnánk megszerelni, hozni, és rá kupmálni a saját elképzelésünket arról, hogy mi történhetett vele. And how can we help them integrate whatever is running? Because when they have them integrated, they'll keep showing up. They'll keep showing up through behavior and sometimes repetitive actions. És hogyan tudjuk segíteni az integrációban, mert ha nincs integrálva az élmény, addig újra meg újra fel fog bukkanni különféle viselkedések ismétlődő mintázatok. So thank you very much for your attention. Thank you. Köszönöm szépen.